Szeretettel üdvözlöm kedves mindnyájatokat! Ma a magyarok nagyasszonyát, a Szűz kisasszonyt, vagyis Szűz Máriát ünnepeljük. Ebből a neves alkalomból szeretnék egy kis ismeretterjesztéssel hozzájárulni Isten anyánk munkásságához, hiszen az ő ereje abban rejlik, s úgy tud minket segíteni, támogatni, ha mi bizalmunkba, szívünkbe fogadjuk őt, s fohászkodunk hozzá az ő közbejárásáért, áldásáért, ahogy tettük ezt évszázadokon keresztül, vagy a fizikai megtestesülését is megelőzvén évezredeken át. Az ősi magyar táltos hagyományban a nőnemű teremtő erőnek Tengrit, vagyis végtelen, azaz tenger, tér volt a neve. Ő volt az ősanya, az elsőszülött, s mindenek szülője. Jotengritnek is nevezték őt, mivel a jó elsőt jelent, és ő volt az első istenség. Egyedül volt kezdetben, nőnemű volt, s várandós. Először megteremtette a természeti elemeket, majd a természetet, s teremté kisisteneket, s megtevé őket a világrészek és a természeti jelenségek ügyelőivé. Homlokán holdalékes Ukkó istenanyánk, naporcája Gönüz istenatyánk, akkor még egy egységet képeztek. Azután istenanyagból nőstény és hím istenségé szellemtestesült. A nőistenség, a női principium Ukkó földanyánk, kinek szimbóluma a hold, ő vala a föld királynője, a boldogasszony. Egy elmélet szerint a boldogasszony a kereszténység előtt jóval korábban létező mitológiai alak, és mint ilyen, a magyar mitológia fontos szereplőjét képezte az elmúlt évezredek során, és a 20. századra a boldogasszony alakja a köztudatban teljesen egybemosódott Szűz Mária alakjával. A keresztény hittérítők ugyanis a hasonlóságot felismerve egyszerűen lecserélték a magyar mitológiai nő Istent, boldogasszony Szűz Máriára, hogy az új hitet a régire építve könnyebb dolguk legyen elterjeszteni az általuk pogánynak tartott magyarok között. Lehetséges verzió, hogy inkább az ősi magyar hitvilág egy részének továbbélése keresztény köntösben, ha az korábban keletkezett, mint az új szövetség. Olyan elmélet is létezik, melyek szerint a boldogasszony a buddhista bódhiszatvákhoz kapcsolódik, ezt erősíti meg a szabadító Buddha anya, azaz Tára hagyománya, melyet a buddhizmusban a boldogasszonnyal azonosnak tartanak. Boldogasszonyunk 7 részre oszlott, vagyis Isten anyagából 7 istenséggé szellemtestesült, akik közül a legnagyobbnak a nagy boldogasszonyt tartja. Ennek leányai, a többi boldogasszonyok, a szülő, fájdalmas, gyertyaszentelő, sarlós, segítő és havi, de ismerik a Szűz kisasszonyt is. A néphit ez utolsóval azonosítja Szűz Mária alakját. Az ő születésének napja szeptember 8, és rá egy hónapjára a mai napon, azaz október 8-án Máriát, a magyarok nagyasszonyát ünnepeljük, melyet Vaszary Kolos hercegprímás kérésére engedélyezett a pápa, amikor hazánk megérhette fennállásának milleniumát 1896-ban. Ebből az alkalomból rójuk le tiszteletünket egy olyan nagy és nemes lelkű nő, asszony és anya iránt, akit méltán nevezhetünk a magyarok nagyasszonyának, függetlenül vallási hovatartozástól. Magyarok nagyasszonya napja hidat képez a hazánkban jelenlévő vallási és szellemi-lelki közösségek között is, hiszen nem csak egy vallás vagy felekezet, hanem egy egész nép és nemzet nagyasszonya ő, kinek Szent István királyunk a magyar szent koronát is felajánlotta. A magyarok nagyasszonya tehát mind szellemi, lásd Szűz kisasszony, mind fizikális, lásd Szűz Mária, síkon és patronája népünknek. Imádkozzunk hát hozzá, bármely formájához is, az ő közbenjárásáért, az otthonunk, családunk, a haza, a világ és minden érző lény javára. Szűz kisasszony, magyarok nagyasszonya. Szűz kisasszony, magyarok nagyasszonya. Kérünk téged, hozz áldást a magyar népre és a honra. Te, kié az ország és a szent korona, immáron hosszú évszázadok óta. Kihez oly sokat fohászkodtunk,
és nehéz időben rád mindig számíthattunk. Mert kegyes tekinteted felénk fordítád, hisz tiéd a hatalom, a dicsőség és az ország. Mostan újból hozzád száll az imánk, kérünk téged, hallgass meg minket, szűzanyánk. Áraszt ki ránk szent áldásod, védd meg és támogasd e nehéz időkben országod. Felajánljuk néked a szívünk, s minden egyes erényünk, az érdem is egyedül a tiéd, magyarok nagyasszonya, üdvözlégy! Virágzás. Most pedig felolvasnám Szatmári György Himnusz a Magyarok Nagyasszonyához című verse részletét. Himnusz a Magyarok Nagyasszonyához. Nyíljon meg az égbolt, tüzeljen a kék hold, s támadjon fel újra minden, ami szép volt. A puszták felett lángol nagy szemed, havas szűzmezőkön szent szíved a vérfolt. Hétfájdalmú anyánk, tekints hát le miránk, téged szólít vérző, árva magyar hazánk. Légy mindig velünk, adj erőt nekünk, új napként ragyogjon felettünk koronád. Szent István királynál kék selyemben jártál, egekből kibomlott örök liliomszál. A királyi szék könyörög feléd, foglald el a trónod, isteni királylány. Elérkezvén végre idők teljessége, trónod a szeretet, jogarod a béke. Hozzád száll imánk, hófehér virág, tűzd ki arany zászlód a győzelmes égre. Boldog asszony anyánk, égi nagy patrónánk, nagy ínségben lévén így szólít meg hazánk. Magyarországról, édes hazánkról, ne felejtkezzél el szegény magyarokról. Ezen szavakkal búcsúzom, és kívánok mindnyájatoknak békés, boldog, hosszú és egészségben gazdag életet. Virágzás.